aggódom Magyarország miatt. Aggódom, mert veszélybe vagyunk, de nem azért, amiért a plakátok hirdetik kint az utcákon. Emlékszem, hogy 1988. május végén a lelakott Mátyás téri albérletemben a Fidesz választmányával készültünk a nyárra, szerveztük az országjárást, szerkesztettük az első közös programunkat, szerveztük az újabb bős-nagymarosi tüntetést, a szárszói találkozót, krakói utazást egy emberjogi konferenciára, próbáltuk felvenni a kapcsolatot a hozzánk hasonló fiatalokkal annak érdekében, hogy szervezzük az ellenállást. Energikusak és lendületesek voltunk, és késő éjszakában nyúlt a vita közöttünk. Akkor még nem tudtuk, pedig már benne volt a levegőben a nagy változás, ami egy évvel később elsöpörte a Szovjetuniót, és vele az egész keleti blokkot, és nekünk magyaroknak utat nyitott arra, hogy egy új országot építhessünk. Tudtuk, hogy mit akarunk. Itt, Magyarországon is Európában akartunk élni. Hogy mit jelentett számunkra Európa? Európa mindenekelőtt azt jelentette, hogy a korlátok után ezentúl lehetőségek nyílnak nekünk, hogy mindannyian részt vehetünk a közéletben, ami azelőtt teljesen lehetetlen volt. Európa egy olyan országot ígért, ahol versenyben alakul a gazdaság, közösen alkotott szabályokra épül a jogrendszer, ahol a törvény nem csak a kólát védi, és abban bíztunk, hogy az előrehaladást mostantól a tudás és a szorgalom alapozhatja meg. Hiába sikerült az európai-atlanti csatlakozás, az európai Kánaán nem jött el azonnal. Túl sokan érezték azt, hogy nem tudnak részesülni a rendszerváltás jó téteményeiből. Nem kérdés, hogy sok hibát is elkövettünk, ezt ma már látjuk. Ma már azt is látjuk, hogy ahelyett, hogy a hibákkal szembenéztünk volna, sokáig tagadtuk azokat, sőt, lehetőség szerint másokra hárítottuk, pedig igazán használhattuk volna arra is, hogy tanuljunk belőle. Az is igaz, hogy a szabadság mámorában nagyon is könnyen megfeledkeztünk azokról, akiknek több segítségre lett volna szüksége ahhoz, hogy a rendszerváltás jó téteményhelyhez hozzáférjenek. A magyar politikai elit pedig mindig a könnyebb ellenállás irányába ment. Bizonyos, hogy a rendszerváltás történelmi ciklusa megfeneklett, és ilyen értelemben befejeződött anélkül, hogy a hosszú úton igazából végig tudtunk volna menni. A 2010-ben a Fidesz hatalomra került, és az addigi kormányzó pártokat teljesen leterítette. Az, hogy a Fidesz vezetői is feladták a nyugati Európához és a demokráciához való csatlakozás álmát, végül is ekkor vált világossá számunkra. A Fidesz megkérdőjelezte a rendszerváltás és a liberális Európa minden vívmányát, és egy új rendszer kiépítésébe kezdett, amit illiberális államnak nevezett el. Bár politikai okokból ma még senki sincs börtönben Magyarországon, azokat az újságírókat, akik feltárják a visszásságokat, azokat bíróság elé citálják. A politikusokat, akik a korrupciót leplezik le, azoknak a becsületét bemocskolják. Aki nem akar az állammal disznó módon alkudozni, megállapodni, arra ráküldik az adóhivatalt. Magyarország 1000 és 1000 példát tud felmutatni arra, hogy ez az ország hogyan szorong és hogyan fél. És aki pedig fél, az nem lehet szabad. Európa nincsen tényleg válságban. Európa bizony nagyon nagy nehézségekkel néz szembe. A környezetünkben lévő hatalmas változások nyilvánvaló módon rövid időn belül meg fogják változtatni az életünket. De a nehézségeink adhatnak-e okot arra, hogy feladjuk tisztességünket, emberségünket és szabadságunkat? Azokat az értékeket, amelyek Európát olyan lakható és szerethető kontinenssé teszik. Nyilvánvalóan nem. Már csak azért sem, mert a liberális demokrácia, az európai polgári rendszer képes azokra az alkalmazkodási folyamatokra és arra a versenyképességre, amihez szüksége lesz ahhoz, hogy ezeken a válságokon, amikkel most szembenézünk, túl tudjon majd lépni. Európa jövője éppen arról szól, hogy képesek vagyunk-e közösen felmérni a civilizációs veszélyeket,
és képesek vagyunk olyan új szabályokat alkotni, amelyek megfékezik a technológiai fejlődés ma még beláthatatlan kockázatait, megfékezik a megacégek globális hatalmát, csökkentik a klímaváltozás kockázatait, és a világban mozgó hatalmas tőkét az emberiség jóléte és felemelése szolgálatába állítják. Ostoba és felelőtlen az a Fidesz politika, amely a világot hanyatló világnak, amely Európát hanyatló világnak állítja be. És azt állítja, hogy Magyarország Európa nélkül is képes boldogulni. Meggyőződésem, hogy amikor a Fidesz elit Európa ellen beszél, valójában a saját sikertelenségét próbálja leplezni. Mert vajon milyen sikereket tud a Fidesz felmutatni? Mik azok a nagy lehetőségek, amelyeket a Fidesz az elmúlt években a magyarok elé állított? A magyar kormány sikertelenségének a legdrámaibb lelepleződése éppen az, hogy a képzett magyar fiatalok milyen elképesztő tempóba és nagyságrendben hagyják el Magyarországot, kivétel nélkül nyugat felé. A magyar fiataloknak természetes érzéke van ahhoz, hogy fel tudják térképezni azokat a perspektívákat, ami lehetőségeket kínál nekik, és kellően mozgékonyak és rugalmasak ahhoz, hogy a lehetőségek irányába mozduljanak majd tovább. Magyarország férfi ország. Férfiak uralják. Csak az évszázados, évezredes korlátoltság nézheti azt nyugodtan, azt a lekötött erőt, amely a nőkben elveszik. Mit gondolnak, ki mondta ezeket a szavakat? Ady Endre mondta több mint 100 évvel ezelőtt. Valamikor, pár évtizeddel ezelőtt talán még Európa is így nézett ki, de ma már nem. Ma már Európában a férfiak és a nők társak. Közösen nevelnek gyerekeket, közösen keresnek pénzt, és közösen vezetik az országukat. Ausztriában a legmenőbb dolog, amikor a fiatal férfiak megosztják a gyest a gyermekeik anyjával, és pár hónapig ők is otthon maradnak. Hol vagyunk mi ettől? Magyarországon megállt az élet és az idő. A leglátványosabb példája mindennek, amit ebben a házban az elmúlt 4 év alapján átéltem, hogy a minden erőfeszítésem ellenére nem sikerült napirendre tűzni a nők elleni és a családon belüli erőszakról szóló nemzetközi egyezményt, az Isztambuli egyezményt. Kiderült, hogy a kormánypártnak valójában az a problémája ezzel az egyezménnyel, hogy az előszóban szerepel az, hogy az erőszak a hatalomból származik. És az erőszak ellen azért kell felvenni a küzdelmet, mert az aláássa a nők és férfiak közötti természetes, civilizált társas viszonyt. Ez ennek a kormánynak egyszerűen elfogadhatatlan, mert ők egy olyan világot képviselnek, amiben a tekintélyelvű hatalom, az atyai szigor mindenre kiterjed, és kizárólag ez érvényesül. Az elmúlt 4 év, amelyet a parlamentben töltöttem, megerősítette bennem azt, hogy a Fidesz végképp lemondott arról, hogy Magyarországot a fejlett demokratikus országok sorába emelje. A Fidesz kormánya egy lázadás, aminek semmi más célja nincsen, mint az, hogy megszerezzék és uralkodjanak ezen az országon. Egypártrendszerű vezetéssel, európai pénzekből, földekkel, kastélyokkal, televíziókkal, erőművekkel. A miniszterelnök félázsiai hagyományokra esküszik, azt állítja, hogy tradicionális kultúrával mi a nyugat fölé kerekedhetünk, azt mondja, hogy nyomásgyakorlással, erőpolitikával és mások kijátszásával előrébb lehet jutni. A magyar politika háborús tér egy háború nélküli világban. Itt Magyarországon nem külső erők, hanem éppenséggel a mi saját vezetőink kényszerítik ránk a háborús teret. Még külső ellenfelet is kreálnak annak érdekében, hogy legyen kivel hadakozniuk. De vajon sikerre lehet-e vinni egy ilyen rendszert? Meggyőződésem, hogy nem. Ez a rezsim, ez a nyomásgyakorlásra épülő rezsim képtelen lesz kialakítani és ösztönözni azt a nyitottságot, ami ahhoz szükséges, hogy Magyarország meg tudja ugrani a technológiai fejlődés újabb hullámához szükséges hatalmas lépcsőfokot. Ez a rezsim az erőszakosságával képtelen lesz
kialakítani azt a társadalmi bizalmat, ami egy még nagyobb alkalmazkodási folyamatra kényszeríti majd ezt az országot. Végül pedig azt is gondolom, hogy az erőpolitikára épülő kormány képtelen azokra a kompromisszumokra és arra a szövetségalkotásra, amely ahhoz kell, hogy a Magyarország az európai államokkal együtt olyan közösséget építsen fel, amely a nagyhatalmak globális versenyében Európát össze tudja majd tartani. Orbán Viktor rendszere sikertelenségre van ítélve. Mindaz, amire annak idején a rendszerváltáskor esélyt kaptunk, a nagy álom megvalósítása mára megtorpant. Az én generációm tagjai, akik annak idején együtt indultunk, nagyon hamar a szekértáborok különböző oldalára sodródtak, és nagyon hamar képtelenné váltak a közös nevezők megtalálására. Az én generációm elbukta azt a lehetőséget, hogy az magyar nép összetartozását elő tudja segíteni, és a megosztottságot Magyarországon csökkenteni tudja. Úgy vélem, hogy a Fidesz politikusok valójában legmélyebb gondolataikban nagyon is jól tudják, hogy a nagy álom, Magyarország felemelése a nyugati világba nem sikerült. Meggyőződésem, hogy a Fidesz rezsim arroganciája, erőszakossága, kapzsisága és gyűlölködése ebből a kudarcból fakad. Én azonban a legfontosabb dolgokról pont ugyanazt gondolom, mint 30 évvel ezelőtt a Mátyás téri albérletemben. Továbbra is azt fogom keresni, hogy hogyan lehet együttműködni, megoldásokat keresni, társakat találni és szövetségeseket építeni. Úgy, ahogy egyébként a nők szokták 1000 év óta, és ahogy ma már Európában férfiak és nők együtt képesek erre. Ez az idő azonban még nem jött el Magyarországon. A jó hír az, hogy a nyugat Európája, a polgári, demokratikus, a liberális társadalom igenis képes lesz arra az alkalmazkodási folyamatra, ami szükséges ahhoz, hogy a jelen nagy válságain túllépjenek. Ez pedig Magyarország számára is reményt ad. Csak hogy az már egy új generáció feladata lesz, hogy újra megküzdjön azokért az értékekért, ami ahhoz szükséges, hogy Magyarországot a szabadság, az önbizalom, a demokrácia és a tartós fejlődés útjára tudja állítani. Amikor most úgy döntök, hogy egy kicsit hátrébb lépek a politika frontvonalából, az a célom ezzel, hogy az utánam jövő generációkat segítsem. Azt szeretném, hogy Magyarországot tisztességes fiatalok vezessék, akik értik azt, hogy mi zajlik a világban, és nem akarnak egy év alatt meggazdagodni. Külön felelősségemnek tekintem, hogy okos és motivált fiatal nőket támogassak abba, hogy hozzáférjenek a közélethez, hogy elfoglalják a magyar politikában azt a helyet, amelyet Nyugat-Európában és a környékbeli országokban már réges-régen kivívtak. Ki más tenné ezt, hogyha nem én? A nők meg tudják változtatni Magyarországot, túl tudnak lépni azon a harcias, maszkulin és gyűlölködő világon, amely ma Magyarország felemelkedésének a legnagyobb akadálya. Magyarország remek ország, amely azonban ma egy rossz vágányon vágtat. Itt az idő, hogy ne csak nevén nevezzük ezt a rendszert, hanem megértsük és leváltsuk. És akkor Magyarország megint fel tud majd szállni arra az európai vonatra, amely most éppen a jövő felé fordul. Köszönöm, hogy meghallgattak.